A nyári időszak a kosárlabdában, az utánpótláskorú játékosoknál a korosztályos Európa-bajnokságok és a képzőtáborok ideje. A Testnevelési Egyetemen harmadik alkalommal rendezik meg a jelenleg a Barcelonában szereplő Hanga Ádám nevével filmjelzett tábort, amely neves külföldi és hazai szakemberek bevonásával segíti a fiatalok fejlődését. Idén újításként a hazai kosárlabda akadémiák legjobb U16-os kosarasaikat delegálhatták a rendezvényre, amelynek záró napján az egyetemen tartott edző továbbképző keretein belül egy bemutató edzés is tartanak a részvevő játékosok és szakemberek. Olyan színvonalúra is tervezik ezt a tábort, hogy ez méltó legyen az ő nevéhez. Ugye az ő sérülése és műtéte miatt nem tudom, hogy milyen szerepet tud vállalni ő ebben a táborban, de mindenféleképpen egy nagyon rangos tábor, hiszen az akadémiákról kellett akreditálni játékosokat, és nagyon örülök annak, hogy Nyíregyházáról Bodnár Balázs személyében lesz résztvevője ennek a hangatábornak, és bízom benne, hogy jól fogja érezni magát. Az U16-os csapatban úgy gondolom, hogy meghatározó és jó teljesítményt nyújtott, ráadásul olyan motivált játékosról beszélünk, akinek a motivációjával mindenkinek rendelkezni kellene, az lenne az igazi, hogyha ilyen játékosokkal tudnánk dolgozni, és bízom benne, hogy az ő további fejlődésében is nagyon nagy lendületet fog majd jelenteni egy ilyen résztvétel. A tavalyi évhez hasonlóan a Nyíregyháza Blue Sharks is biztosít lehetőséget a fiataloknak arra, hogy fejleszték képességeiket. Július második felében a kékcápák egy képzőtábort tartanak a Continental Arénában. Szinte mindenkit várunk, aki szeretne egy picit belelátni abba, hogy hogyan dolgozik a felnőtt csapatunk. Lesznek itt a felnőtt csapat játékosaiból is néhányan, akik segítenek majd a gyerekek irányításában vagy képzésében. Aztán új edzők is be fognak kapcsolódni. Lekli Józsit mindenképpen szeretném, hogyha a Nyíregyházi Sportcentrum és az Élsport Kft-n belül ugye a Blue Sharks munkájába is bekapcsolódna. Úgy gondolom, hogy nagy segítségünkre lesz. Mindenféleképpen szeretnénk előrelépni, hiszen ha a sportcentrum továbbra is akadémia, akkor ennek a rangnak szeretnénk megfelelni. Ugye itt az akadémiai akkreditáció folyamatánál szükséges volt még esetlegesen egy külföldi edző bekapcsolása a munkába, vagy egy olyan szaktekintély, aki már elég komoly sikereket ért el a magyar kosárlabdázásban. Ez még kérdéses, szeretném megtalálni azt a személyt, aki a legalkalmasabb. Nem könnyű ezt megtalálni, és ezen dolgozunk, hogy esetlegesen valaki még bekapcsolódjon, de ha így lesz, akkor ő is figyelni fogja a gyerekeket. Sitku Ernő a felnőtt csapatról szólva elmondta, hogy nagy változás nem várható a játékos keretben, egy-két új kosáros igazolását tervezi a klub vezetése.